ahol tudok, segítsek, és tanácssal és más segítséggel járuljak hozzá, hogy ez a csapat itt sikeres tudjon lenni. Azért, mert nekem és a pártunknak fontos az, hogy bizonyítani tudjunk, hogy itt az emberek jobban tudjanak élni. Mi nekünk nem a határ túloldalán, máshol kell megkeresnünk a boldogulásunkat itt. És nagyon örülök annak, hogy az elsődleges cél a fiatalokat itt megtartani. Mert meg kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt időszakban ez nagyon el volt hanyagolva. És nagyon sok fiatal, legyen ez magyar, legyen ez szlovák, legyen ez roma, aki valamire vitte, illetve valamihez ért, megszökik ebből az országból. Ha fiatalok képzettek, akik termelni tudnak, értéket tudnak képezni, megszöknek, akkor ez bő probléma lesz. Én örülök neki, hogy ebben a faluban arról vitáznak, hogy hol építenek új házsort, hol legyen valami új. Nagyon sok helyen ez nincs meg. Ha valahol erre kezdeményezés van, ott mi tudunk segíteni. Sok helyre, ahol kimegyek, azt kérdezik tőlem, hogy de mit hoztok ide? Egy politikai párt vezetése, parlamenti képviselők, egyetlen egy faluba, egyetlen egy települést nem tudnak vinni semmit. Segíteni tudnak abba, hogy megvalósuljon az, amit önök itt kigondolnak, elterveznek, abba tudunk segíteni, hogy ez megvalósuljon. Én úgy gondolom, hogy ez a csapat egy olyan programot állított össze, ami érdemes arra, hogy támogatva legyen. És lehet, hogy vannak bevett szokások, megszokott egy rutin, ahogy működik. De az élet az olyan, hogy néha kell húzni egy nagy vonalat, és kell tenni egy változást. Én úgy gondolom, hogy minden változás valahova előre visz. Saját tapasztalatomból mondom, hogy sokszor nehezen kellett meghoznom döntést, hogy valamit abba hagyok, de mindig újat kezdtem, és az új mindig jobb volt. Hogyha önök egy újra adják a szavazatukat, hogy valami változzon, én bízok benne, hogy ez a falu csak fejlődni fog és előre fog menni. Dámy a páni, v krátkosti by som to zhrnul aj po slovensky. Som nesmierne rád, že tento tím, ktorý sa tu vytvoril pod hlavičkou strany Most Híd, združuje v sebe nie len stranníkov Mostu Híd, ale združuje v sebe aj nečlenov, ktorí sú sympatizanti, ktorí sa rozhodli ísť s nami a uskutočniť spoločne jeden cieľ. Mnohokrát sa pýtajú, že prečo vznikla strana Most Híd, prečo sa musela rozdeliť, prečo sme odišli. My sme odišli preto, lebo sme pochopili jedno. Nie je možné budovať školu, cestu, ihrisko, čokoľvek. Len pre Maďarov, len pre Slovákov, len pre Rómov, lebo my sme tu multietnická skupina. Môžeme sa hrať, že koľko percent je tej či onej časti slovenskej, či maďarskej, či rómskej, môžeme sa baviť. Ale každý z nás potrebuje školu, potrebuje funkčnú a priehľadný obecný úrad, ktorý poskytuje služby každému. Nie je možné povedať, že len jednému. A preto práve strana Most Híd vytvára ten priestor a vytvorili sme tu jeden tím. Vrátane poslancov, vrátane nášho kandidáta na primátora. Osobne ma teší, že tento tím sa rozhodol ponúknuť priestor aj pre nezávislých kandidátov, aby dneska sem prišli, aby sa predstavili, aby mali možnosť sa predstaviť pred takýmto fórom, lebo tým naznačujem, že sme otvorení a pripravení spolupracovať aj s nimi. Ale úprimne musím povedať, že pracovať v tíme je niekedy oveľa ťažšie. Ale z hľadiska kolektívu určite úspešnejšie. Pretože keď tento tím potrebuje poradiť, tak existuje za ním politická strana, ktorá je v parlamente. Prešli sme dvakrát úspešne parlamentnými voľbami. Sme silnou, stabilnou stranou, občianskou stranou, ktorá vie pomôcť, poradiť. A určite musím povedať, že keď aj sám za seba, ale aj za vedenie strany môžem povedať, že kedykoľvek, keď za nami prídu a požiadajú o pomoc alebo radu, tak pomôžeme. Som rád, že tu u vás sa hovorí o tom, že čo chcete budovať, kde chcete novú ulicu, kde sa má stavať nová výstavba. To nie všade sa stavia. Som rád, lebo tam, kde sa stavia, tam zostanú aj mladí. A keď my mladých dovolíme vycestovať do zahraničia a nevytvoríme pre nich priestor, aby sa vrátili a zostali doma, tak tí najšikovnejší, najmúdrejší odídu. A kto potom tu bude
produkovať a vytvárať pracovné miesta. A práve v tom vám chceme pomôcť a budeme podporovať tento tým, ktorý tu je, lebo naozaj, áno, mnohokrát sa rozpráva, že nezávislí. Ale od čoho budeme nezávislí? Od koho budem nezávislý? Starosta nevie byť nezávislý, lebo potrebuje váš hlas. A vy všetci sa musíte za ňo postaviť. A niekedy naozaj je ťažké urobiť hrubú čiaru a urobiť krok dopredu. Ale to, čo je zaužívané, možno, že je treba zmeniť. A každý nový krok, každé nové dvere, ktoré sa otvoria, prinášajú niečo nové, nejaký nový, a ja som presvedčený, že v mojom živote to furt bolo nejaký nový pozitívny impuls. A ja vám chcem dopriať, aby ste boli úspešní. A prídite, prosím, 15. novembra voliť. Nie len toľky, ktorí ste dnes sem prišli a je vás hojne, ale zoberte svojich susedov. Preto, lebo jedine takýmto spôsobom sa môže obec vyjadriť, čo v skutočnosti chce. Ten, ktorý príde voliť, odovzdá svoj hlas, ten má právo aj kritiky. Ja by som mal na vás jednu veľkú prosbu, čo my z hľadiska vedenia politickej strany nevieme až tak zabezpečiť. Keď dáte, a ja dúfam, že dáte hlas na kandidátov, ktorí sú na kandidátke strany Most Híd, dáte im hlas, prosím, vyžadujte od nich budúce 4 roky, že to, čo sem napísali, to, čo tu náš kandidát dnes predniesol, že to bude aj dodržiavať. Keď tomu tak nebude, tak v pohode môžete sa obrátiť na vedenie strany aj na mňa a ja prídem a ja tiež ich budem kopať, že to majú urobiť. Pretože aj od nás, všade, kde prídem, volič sa pýta, čo ste urobili. Čo robíte pre nás. A strana Most Híd má svoju občiansku víziu a snažíme sa ho naplniť. A chceme, aby naše ciele boli kontrolovateľné. A preto vás prosím, aby ste to urobili. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Engedjék meg, hogy arra kérjem önöket, hogyha önök elmennek november 15-én választani, és erre a Híd csapatra fogják adni a szavazatukat, arra a programra, amit a polgármester jelöltünk bemutatott, akkor tegyenek egy nagy szívességet nekünk a párt vezetésének. Az elkövetkezendő 4 évben ellenőrizzék azt, hogy amit itt már elhangzott, az meg is fog valósulni. Ha nem így lesz, akkor nyugodtan forduljanak én hozzám és akár a párt vezetéséhez, és mi ide fogunk jönni, és fogjuk őket addig rugdosni, míg nem fognak ezen dolgozni. A Hídnak van egy 2016 polgári víziója, amin igyekeztünk úgy megfogalmazni, hogy megfogható legyen minden egyes választónak. Azért, hogy a választó is rajtunk számon tudja kérni, hogy amit ígértünk, azt hogy tudjuk teljesíteni. És én bízok benne, hogy a helyi Híd jelöltek, képviselőjelöltek, polgármester jelölt, nem csak a Híd tagjai, hanem csak szimpatizánsaink, aki a Híd listán indul, sikeres lesz, és önöknek itt ebben a faluban sikert fog elhozni. Én kívánom önöknek, hogy egy problémával küzdködjenek mindig. Van-e elég, hogy hol kell nyitni még egy osztályt az óvodába, még egy osztályt az iskolába. Ha ilyen problémával fognak küzdeni, akkor az azt jelenti, hogy ez a falu fejlődik. Akkor utakat kell építeni, utcákat kell építeni, és ez a falu előre megy. Én azt kívánom önöknek, hogy bölcsen döntsenek, és november 15-én ne csak annyian, mint ma, igaz, hogy sokan, de nem elegen, mert a választásokhoz sokkal több szavazó van ebben a faluban, jöjjönek el, szólítsák meg a szomszédokat, ismerősüket, jöjjönek el, és mondják el véleményüket. Erre kérem önöket, és én úgy gondolom, hogy ez a csapat egy olyan csapat, aki győzni tud, sikerre tudja vinni a céljait, amit kitűzött, és önöknek itt, nekünk meg tudja teremteni azt, hogy jobban, és úgy gondolom, a gyermekeink érdekében is éljünk itt, közösen, szlovákok, magyarok, mindenki együtt, mert ezt nem lehet csak etnikai alapon megoldani, hogy én ezt a részt akarom, vagy azt a részt akarom. Szlovákiában is nincs még egy olyan párt, mint a Híd, aki olyan mértékben teret nyitott volna, hogy mindenki kapjon benne teret. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket, és kérem, hogy jöjjönek el szavazni. Jó, bocsánat.
szépen Simon Zsolt úrnak a beszámolóját. Ďakujem pekne pánovi Šimonovi svoj prejav. A dovolte, aby som privítal trošku neskorene okresného predsedu občanskej strany Bosszír, Bónu Bertalana. Engedjék meg, hogy köszöntsem közöttünk a járási elnökünket, a Bosszír pártól, Észak-Újvárból. Esetleg megkérdezem, hogy nem akar jó. Nem, nagyon jók vagytok. Jó, köszönöm szépen. Jobb vagy, mint a Simon. Igen, a moderátorunkat keresem. Román. Igen.